És hát itt a végeredmény. Nézzétek meg. Jó, és most, hogy már szépen lobog a tűz. Ez a kis perem azért van, hogy itt vízzel legyen. De most vágjunk innen a hátáról. Hát, sziasztok, egy finomságot készítek, vagy próbálok készíteni. Levágtam ma egy nyuszit. Ez most szerda este van, beteszem ebbe a páclébe. A pácléről ejtenék egy pár szót. Ugye van benne, ez 3 liter víz, 10%-os sóoldat, tehát az azt jelenti, hogy 3 liter vízhez 30 deka sót tettem, mondjuk csak 28-at, de elég a 28 is szerintem. Mellé tettem 4 darab babérlevelet, illetve egy ilyen félmaréknyi, tehát egy ilyen, hát egy jó nagy evőkanálnyi borsot, fekete borsot szemesen, illetve van benne 2 szem koriander és mustármag, szintén egy ilyen, hát körülbelül a mustármag egy ilyen kávéskanálnyi. Fokhagyma, hagymát azt nem tettem bele, és most ebbe a lébe fogom beletenni ezt a nyuszit. Lehet, hogy ki is fog önteni, reméljük nem. Jó. Teljesen, hogy ellepje. Mint látjátok, a nyulat bevagdostam, hogy minél jobban átjárja a páclé, és ezt legalább 2 napig lesz benne, tehát 48 órát, szombaton szeretném elkészíteni, de ha minden jól megy, akár péntek délután is. Abba edénybe szeretném elkészíteni, ez egy ilyen 3 hónapos nyuszi, amibe múltkor sütöttem a fűrjeket, ami egyszerre süt, füstöl és főz, és ami fontos, hogy most 2 nyulat fogok, ha belefér a 2 nyuszi, elkészíteni. Az egyik egy ilyen pácolt nyúl lesz, a másik pedig egy frissen vágott. Nagyon érdekelnek, kíváncsi vagyok, hogy melyik a finomabb. Úgy, így az egyiket alulra teszem, a másikat felülre, mivel kétszintes ez a sütőedény. Úgyhogy hát nagyon-nagyon kíváncsian várom a végeredményt, remélem ti is, mert ilyet még nem készítettem, tehát most osztom meg először, és várom azt, hogy mi lesz mennyire egy gasztronómiai élmény lesz, hát remélem hatalmas, úgyhogy minden esetre ezt írjátok fel, innen folytatjuk a receptet. Nos, hát itt van közben a másik nyuszi, eltelt 2 nap, ezt most vágtam le, kell egy konyharuha, és ezt a nyuszkót egy kicsit be fogom fűszerezni, és lényegében gyors pácba bepácolom, csak előtte ezt a belsőséget kiveszem. Tehát itt ez a rész. Nézzétek, milyen szép mája van. Erre mindig nagyon büszke vagyok. Isten kegyelméből, hogy jól tudom kezelni a májbetegségeket, illetve a gilisztákat. Ez jelzi, hogy a nyulász jól csinálja a munkáját, vagy nem jól csinálja, ez mindig azt jelzi. És hát ez most egy sima fűszersót választottam rá, méghozzá grill fűszersót, semmi extra. Ezzel a fűszersóval most beszórom, ugyanis a nyúlhúsnak a jellegzetessége, hogy úgy igazából bármilyen ízt fel tud venni, amivel ízesítjük, olyan lesz. És ne nézzétek a szerencsétlenkedésemet, nem vagyok mesterszakács, ezt elmondom, viszont szeretek főzni. És hát lehet, hogy nem árulok el titkot, de enni is szeretek. Lehet, hogy nem látszik rajtam, de ha végig is, akkor tévedtem. Jó. Fontos, hogy egyenletesen legyen a fűszer elosztva rajta, és én ezt legalább 2 óra hosszára még be fogom tenni a hűtőbe, de ugyanúgy bevagdosom ezeknél a részeknél. Én ezt így tanultam,
ilyen vastagabb részeknél főleg comb, mivel nagyon parás tud lenni, ha nincs bevagdosva, és belül is érdemes egy-két vágást ejteni. Mint említettem, lehet, hogy nem mesterszakács szinten csinálom ezt, de mégis szeretem és na. És a végeredmény a fontos, ugye? És nagyon fontos még a nyúlnál maga a zsiradék. Ez lehet vaj, lehet olívaolaj is, de én mindenképp a disznó zsírra esküszöm, és eddig is mindig, ha csináltam nyulat, hát szinte 100%-osan disznó zsírral kenegettem ki, mivel ha valaha sütöttetek rántott húst, vagy bármi ehhez hasonlót, amit olajba szoktak kisütni, és ha a húst lesütitek zsírba vagy olajba, és egy picit is ingyenc vagy, rögtön érezni fogod a különbséget, hogy a zsírba sütött az magasan finomabb. Érdemes ebből a zsírból tenni egy kicsit belőle is, kenni. Nos, ennyi elegendő, ez úgyis le fog csepegni. Keresünk egy papírtörlőt. Ahogy Stáh Judit mondaná, ez minden háztartásba ott kell, hogy legyen. Hát nem biztos, hogy mindenhol ott van. Jó ideig nálunk se volt, míg rá nem jöttünk, hogy milyen praktikus. Úgyhogy jó. És úgy igazából ezt most le fogom fóliázni, és megy be a hűtőbe, hát olyan 2-3 óra hosszára, hogy hadd szívja magába ezeket a ízeket. Illetve van még egy érdekesség. Van egy ilyen érdekes fokhagyma, valami furcsa, nem tudom, mi a neve, a feleségem kapta, ukrán, ilyen szárított fokhagymapor. Teljesen más, mint a hagyományos fokhagymapor. Ebből egy kicsit megszórom, mert állítólag nagyon-nagyon kellemes ízt ad neki. Nem sokat tettem rá, csak egy keveset, és akkor erre mehet a fóliázás. És itt is hát ilyen szép nagy fóliát kell itthon tartani. Ha Stáh Juditot idézem újra, akkor ez minden háztartásba meg kell, hogy találjuk. Nem, de hogy mivel én ugye árulom a nyuszkót, és nyóhúst is visznek tőlem, éppen ezért egy ilyen ipari tekercset vettem, és hát nem is tudom hány kilométer volt benne, de lényeg az, hogy nagyon megérte az árát. Nagyon megérte az árát, mert nagyon régóta használom, és nagyon-nagyon hasznos. És most nézzük, hogy találunk a hűtőbe helyet. Ha nem, akkor csinálunk. Ezért a feleségem boldog lesz. Ezért is, mivel kapkodok. Úgyhogy, hoppá. Ajjajjajjajjaj. Szerintem először nekiállok takarítani. Jó. Nos hát, sziasztok! Ugye megvolt az előpácolás, ez a nyúszi, ami azt hiszem 4 napig, majdnem 3 napig, bocsánat, volt a páclébe, alul pedig a gyorspáccal raktam bele. Itt látjátok a elhelyezkedést, közben nézem, hogy jól látjátok a kamerával, most gyújtok alá tüzet, tehát ott van alul a másik nyuszi, 2 rétegbe, van ott egy tálca, alatta pedig faforgács, amitől füstölni fog, hogyha kellő hőt majd termel ez az edény. Most le kell fednem. Így. Jó. És hát most arra törekszünk, hogy
legalább ilyen 180-200 fokig fel tudjuk az egészet, itt ezt a kis hőmérőt fűteni. Hát most nullán van, de a 150 lenne mondjuk az ideális. Úgyhogy erre fogunk törekedni. Körülbelül, mivel 2 fiatal nyulat vágtam le, tehát ilyen 3 hónaposokat emlékeztek, körülbelül egy ilyen, hát 40 perc, 1 órára gondolok, hogy kész lesz. Alap minimum 40 perc, de akár 1 óra. Még azt elfelejtettem mondani, vagy ha lehet mondtam, akkor minden esetre újra mondom, hogy a páclébe, amit bepácoltam a fokhagymás, borsos, tehát amit csináltam az elején videót, ez a lé, ez nem sima víz, hanem ez szódavíz. Ugyanis tapasztaltuk azt, hogy amikor bármit akarunk pácolni, akkor sokkal jobb, hogyha szikvízbe vagy szódavízbe tesszük, fújítja a húst. Úgyhogy innen folytatjuk, és megmutatom nektek majd a köztes és a végeredményt. 30 perc múlva belenézek a fedő alá. Jó, és most, hogy már szépen lobog a tűz, ez a kis perem azért van, hogy itt vízzel legyen körbeöntve. Itt a víz nem tud a sütőtérbe befolyni, mivel pereme van. Meg kell igazítani ezt a fedőt. De fontos, hogy ez a rész fel legyen öntve vízzel. Ezt nem tudtam, ezt egy ismerősömtől kaptam ezt a tanácsot. Ez zárja le légmentesen ezt a sütőréteget, ami most benn van. És hát a víz lassan, de biztosan párolog is elfele. Úgyhogy most kezd a tüz egy kicsit magához fele jönni. Rakhattam volna, most pont van itthon faszén is, de gondoltam, hogy inkább egy kis fát égessünk el. A faszén az inkább a sasliknak szeretem hagyni. Hát közben szeretném nektek megmutatni a fűrjeket, hogy milyen szépen gyarapodnak és szaporodnak. És nézzétek, milyen különleges fűrjek is vannak ott közöttük. Ez nem csak, és már kezdenek tojni, nem csak broiler, hanem ott nézzétek azt a fehér. Meg tudjátok mondani, milyen fűrjek ezek? Közben nem tudom, ki látta a legutolsó videómat, hogy a fűrjekkel kapcsolatosan, hogy 2 hete megint kikeltek a kis fűrjek. Nézzétek meg, 2 hetesen milyen gyönyörűek. Ketté választottam őket. Ide kerültek a broilerek. Nem szedem most ki, mert kirepülnek. Ide 50, oda 40, összesen 90 darab. És újra be van téve a következő adag. Úgyhogy itt is várom, hogy hogy is van, ma van 18-a, 23-ra, azt hiszem 23-a környékére fognak kikelni, tehát 5 nap. 5 nap, őket addigra bekerülnek ide. Itt van 3 szabad ketrecem, 1, 2, 3, abba csak egy pár darab van, abba is pár darab, itt pedig teljesen üres, itt is pár darab van. Átlagosan 25 darabot fogok beletenni, és ezek az idősebb fűrjek most már mennek levágásra. Mivel egyszerűen már 8-9 hónaposak, nem szeretném most őket tovább tartani. A családnak fincsi lesz. Itt van a helyettesítés, illetve nagyon sokan kértek most már fűrjet megpucolva, tehát húsba, és hát rettentő finom. Nagyon jó bevált a hely a nagy melegbe is, mivel kereszthúzatot csináltam nekik, így folyamatosan nem ment feljebb, mint 25 fok a hőmérséklet, még a nagy melegbe se. Hát ha ettől lesz most nagyobb meleg, mint ami eddig volt, akkor majd meglátjuk. Mondjuk a por az folyamatosan ugyanúgy száll. Ki fogom majd azt próbálni, hogy megpróbálok áttérni
takarmányozásnak egy másik fajtájára, vagy veszek egy granulátum készítőgépet, mert ugye kapnak gyárit is, de kapnak saját darát is. És ugye a bölcsőnek még az előnye, hogy be van állítva még mindig nekik a megfelelő hőfok, amit most már lejjebb is veszek. Eddig 33 fok, ezt leviszem most már 30-ra. És csak is abban az esetben fog a lámpa nekik bekapcsolni, az infralámpa, hogyha 30 fok alá süllyedne a hőmérséklet, legalább 1 fokkal. Ők már nem kapnak inflázást, nem fognak megfázni, eleve azért, mert sajnos az infralámpám kiégett a másik, úgyhogy nem tettem be nekik, de úgy gondolom elég meleg van ahhoz, hogy ne legyen probléma. És hát nagyon szépen gyártsák a tojásokat. Eddig 80 volt naponta, most ez felment, tegnap este már 100-at szedtem össze. Hát már nagyon jó illat terjeng itt a levegőbe, és mint látjátok ezen a kis csövön, nagyon szépen jön kifele a füst és az illat. És megnézzük, hogy hány fokon van, és ha jól látom, most van 100 Celsius fok, 200 Fahrenheit. Hát, kíváncsi vagyok. Szerintem ennek még lesz egy kicsit, de azért csak vese. Egy bort volt benne. Na nézzük ezt. Érzem, hogy ennek még kell. Úgyhogy rakom is vissza. De nézzétek, milyen szép barna alatta. Puha. Teljesen puha. Lehet mégse kell? Hát én még adok neki egy 20 percet. Adok bizony. Jó, ez nagyon finom volt. Szerintem még azt a májat én ellopom. Májat úgyse szeretjük, amikor túl van sülve. És egy kis vízréteggel, remélem nem fog leszakadni. Újra. Lezárom. Ezt meg kell fordítani, nem így. Így bizony. Jó. Jó. Ez nagyon finom. Kicsit savtam, már ezt nem szabad rózni. Hát szerintem kész vagyunk. De még egy próbavágás. Nagyon jó. Na, még innen vágjuk le.
Tökéletes. Most próbáljuk úgy kiszedni, hogy ne a földön landoljon. Egy. Ezt majd kivágjuk. És innen is egy kóstoló. Hát, én úgy gondolom, hogy nagyon finom lett. És hát itt a végeredmény. Nézzétek meg. Ez a pácolt. Ez pedig csak a ma reggel délbe levágott és gyors párccal elkészített. Nagyon jó néz ki. Szerintem nagyon finom mind a kettő. Ne kóstoljuk meg, hiszen az imént már kóstoltam. De most vágjunk innen a hátáról. Melyik a finomabb? Erre kíváncsi vagyok. Határozottan, amelyik 2 nap áll párclébe. Omlósabb és kellemesebb az íze. Legalábbis nekem. Zamatosabb. Igen. Nekem ez jön be. Úgyhogy következő alkalommal is így fogom csinálni. Hát köszönöm a figyelmeteket, jó étvágyat hozzá, sziasztok!